Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyántól, és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Amen. Álmozni jöttem veled, Istenem, te jól ismersz engem, én kitárom a szívem, itt vagyok, Istenem, vizsgálj meg engem, itt vagyok, Istenem, leteszel életem, itt vagyok, Istenem, hogy halljam hangodat, itt vagyok, Istenem, hogy tegyem akaratodat. Vágylak megismerni téged, Istenem, szent lelkedben járni és élni szüntelen. Itt vagyok, Istenem, vizsgálj meg engem, itt vagyok, Istenem, leteszem életem, itt vagyok, Istenem, hogy halljam hangodat, itt vagyok, Istenem, hogy tegyem akaratodat. Jézus Krisztus, köszönjük, hogy magad elé engedsz, sőt, magad elé hívtál bennünket. Segíts most a szívünkben is elcsendesedni. Köszönjük, hogy az ajtó előtt állsz és zörgetsz, és valahányszor a te ígédre figyelhetünk, a te zörgésedet halljuk. Szeretnénk behívni téged és veled tölteni a testben hátra lévő időnket. Könyörülj rajtunk, és tedd erre egészen készé a szívünket. Köszönjük, hogy úgy jöhetünk mindnyájan, amint vagyunk. De veled találkozva nem maradunk olyanok, amint vagyunk. Köszönjük, hogy hozhatjuk terheinket, és hozzád hozhatjuk bűnbánattal a bűneinket is. Kérünk, erősítsd hitünket most is ígéddel és ígéreteiddel. Amen. Hallgassuk Isten igéjét a mai napra rendelt új szövetségi ige szakaszból, Lukács evangélium a 20. részéből, a 20-tól a 26. versig eképpen. Ezután állandóan szemmel tartották őt, és kémeket küldtek utána. Azok igazaknak tetették magukat, hogy Jézust a saját szavaival fogják meg, és átadhassák a hatóságnak és a helytartó hatalmának. Ezek megkérdezték tőle: Mester, tudjuk, hogy helyesen szólsz és tanítasz, és nem vagy személyválogató, hanem az igazsághoz ragaszkodva tanítod az Isten útját. Szabad-e a császárnak adót fizetnünk, vagy nem? Ő azonban felismerte álnok császári. Ő pedig így válaszolt nekik: adjátok meg a császárnak, ami a császári, és az Istennek, ami az Istené. Így tehát nem tudtak belekötni szavaiba a nép előtt, hanem elcsodálkoztak válaszán, és elhallgattak. Amen. Hozzá tartozik az emberi természetünkhöz, hogy másképpen éljük meg, és másképpen értjük sokszor a másik szavát és a másik gondolatát. És talán mindannyian átéljük ezekben az elmúlt napokban, hetekben, hogy figyelnünk kell arra, amára egyszer elmondani, nem elég sokszor meghallani, naponta többször meg kell értetni, és sokszor milyen ellenállás van emberi szívekben. Ez a fejezet Lukács evangéliumából már közvetlenül az Úr Jézus szenvedése és kereszthalála előtti eseményeket írja le. És minél közelebb került Jézus a kereszt, Jézus mindezekre, hogyan viseli ezt a gonoszságot, rossz indulatot, és mindazt az indulatot, ami emögött van.
Nekünk ő példát akar adni. Erőt akar adni, hogy a benne hívők hozzá hasonlóan tegyenek és viselkedjenek. Jézus mit mond az ő tanítványainak? Ahogyan én szerettelek titeket, úgy szeressétek ti is egymást. Minket sem kerülnek el a bajok, a próbák, és most ezt különösen a saját életünkön érezzük és éljük. Hogyan viselkedjünk ilyenkor? Jézus csendesen leleplezi a képmutatást. Kinek a képe van rajta, és kinek a felirata? Használjátok a császár pénzét, ő verette, hát adjátok meg azt, ami az övé, az adót, és adjátok meg az Istennek azt, ami csak az övé, az imádatot. És ez nem jelenti azt, hogy ide is és oda is, és aztán valahogy majd kinek tartozom, és azt megpróbálom adni. Jézus mondatában benne van, megadjátok az Istennek azt valóban, ami az övé. Megadjuk az Istennek azt, ami őt megilleti. Ma milyen módon imádjuk őt? Megkérdezzük-e, hogy Uram, te vagy az Ura és gazdája az életemnek, te mit akarsz? Megadni azt mindenkinek, ami az övé. Csak azt, de azt igen. Megkapja mindenki tőlünk azt, amire szüksége van. A Szentírás gyakran használja ezt a szót, hogy tartozunk. Az, aki ismeri és megismerte az Isten végtelen szeretetét, az tudja, hogy Isten ezzel a szeretettel egy élet vagyok. És talán most mi is másképpen nézünk egymásra. Hiszen mindannyiunkat ugyanaz a veszély fenyeget. Ugyanaz a félelem próbál elbizonytalanítani. De tudni azt, hogy tartozom a másiknak a szeretettel. Mert az, aki a bajaira néz, annak mindig lesz oka elkeseredni és háborogni. Az, aki az ellenségeire néz, az mindig panaszkodhat vagy félhet. Az, aki önmagára néz, az elkeseredik vagy éppen elbizakodik. Aki a többiekre néz, hogy ki mit szól hozzá, az mindig bizonytalan lesz. Jézus mindig fölfelé nézett. Ez a szoros, bensőséges lelki kapcsolat az Atyával, amit semmi és senki nem tudott megzavarni. Jézus mindig a küldetésére nézett. Ismerte és komolyan vette az írásokat, és ez volt az ő legfőbb fegyvere. A megpróbáltatások és a támadások idején. És ma, ha azt kérdezzük, miben segítő nekünk, hogy talpon maradjunk, hogy tovább haladjunk előre, akkor a szívünkbe kell vésni, hogy legyen vele való szoros közösségünk. Az értünk is meghalt, dicsőségesen feltámadott, ma is élő és uralkodó Jézussal. Lássuk világosan, mire hívott el minket ő, miben bízott meg, mi az a cél, ami felé vezet és segít bennünket. Akkor egészen más súlya lesz mindenféle kellemetlenségnek. Most van itt az ideje annak, hogy ne az jusson az eszembe, hogy mit tett vagy mondott ellenem a másik, hanem tudjak lehajolva érte imádkozni. Ha Jézus él valakiben, akkor elkezdek imádkozni érte. Ezt lehet kérni, és ez rengeteg energiát megspórol, és sok mindentől megvéd. Az Isten békesség, amely minden értelmet felülhalad, megőrzi valóban a szívemet. Amire szükségem van, azt megkapom. Azt, hogy mi elrejtőzhetünk ő benne, minket véd attól, hogy ártsanak a támadások. Az, hogy ő él egyre hatalmasabban bennem, az megvédi a környezetemet a bennem lévő indulatoktól. Igen, a bajok sokszor összejönnek, és sokszor ellene állunk a másiknak. De boldog ember az, aki az Úrra néz,
és lehet nekünk imádságunk, csak vezess, Uram, végig, és fogd kezem, mert akkor megérkezem a célhoz. Amen. Úr Jézus, bocsásd meg, hogy olyan sokszor háborgunk és ellenállunk. Olyan sokszor haragra lobbanunk az ellenségeinkkel szemben. Szídjuk őket, és panaszkodunk a bajaink miatt. Köszönjük, Urunk, hogy az életünk egyetlen helyzetében sem hagysz bennünket magunkra. Szeretnénk hozzád ragaszkodni, megadni azt, amit csak téged illet, az imádatot, a dicsőítést, és megadni a másiknak a tőled vett, tőled kapott szeretetet. Segíts, és emeld fel a tekintetünket, hogy valóban ne önmagunkra, hanem tudjunk te reád nézni, akinek adatot minden hatalom menjen és földön. Áldunk azért, hogy az életedet adtad helyettünk és értünk. Köszönjük, hogy neked minden lehetséges, az is, ami az embereknél lehetetlen. Segíts ezzel a hittel hordozni tovább a terheket, és kérünk, hogy így vigyél minket, győzelemről győzelemre. Amen. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. A 475. dicséretünket énekeljük, és ezzel kérjük az örökké való Isten, hogy valóban ő jöjjön be az életünkbe, és ő maradjon velünk. Imádkozzatok és búzgón kérjetek, bűnös voltunkért, Uram, ó, neves meg, tiszta szíved és szent lelket adj nékünk. Hallgass meg, fiad nevében a kérünk. Keressetek buzgón is megtaláltok. Téged keresünk, Uram, hogy bűsátok. Előtt nevelje mi ajtunk lévénkünk. Égi útunk, igazságunk, életünk. Zörgessetek, buzgón Isten ajtaján. Elfáradtunk, Uram, e világ zaján. Úgy is meg az égi békes szép órán. Add, hogy zenghessünk örök hallelujját. És az Istennek békessége, amely minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni a mi szívünket és gondolatainkat a Krisztus Jézusban. Övé legyen a dicsőség most, és örökkön örökké. Amen. Amen.